A helyi gazdák megalakították az Agrárgazdasági Bizottságot 60-ban, elnökének Karsai Ferencet választották. A szervezet működéséről Székely Zoltán, a Heves megyei Agrárkamara elnöke beszélt. Ennek a feladata az, hogy a helyi gazdálkodók érdekei, gondjai, bajai a lehető legrövidebb időn belül a kamara vezetéséhez, a minisztériumba juthasson, és ezek a problémák remélhetőleg megoldásra találjanak ezeken a szinteken. 60-ban csaknem 500-an váltották ki az agrárkamarai tagságot. Ez azonban Székely Zoltán szerint több előnnyel is jár a gazdáknak. A 100 millió forint alatti pályázatok megírásában segít a szervezet, szakmai tanfolyamokat és előadásokat is szerveznek. Három pályázati kiírás jelenik meg december hónap elején, az első állattenyésztési géptámogatás, a másik a diverzifikációs támogatás, a harmadik pedig élelmiszerfeldolgozó géptámogatás. Ez mind a három 40%-os intenzitású és 60 milliárd forint áll rendelkezésre erre a három célra. A tagsággal járó agrárkamarai kártyával pedig több kedvezményt is igénybe vehetnek a gazdák, például 10 forinttal olcsóban tankolhatnak, és kedvező hitelcsomagokhoz is hozzájuthatnak.